A Karácsony Gergelynek köszönhető nagykörúti kerékpársávok lassítják a forgalmat, dugót okoznak, veszélyesek. Ennek az intézkedésnek semmi értelme nem volt. Annál inkább figyelemre méltó a kőbányai Bring Arena csarnoka, mely 2022 évvégén került átadásra Magyarország első fedett kerékpáros pályájaként. Magyar sportolóinkért szurkolhatunk a neves nemzetközi versenyeken, jelenleg az élmezőnyben szerepel többek között Vas Blanka, Fetter Erik és az a Walter Attila, aki a versenyein nemzeti színeket visel a csapatmezen. Nekik is köszönhető, hogy egyre többen próbálják ki a kerékpározást, illetve példaképül szolgálnak a hazai bringásoknak. Az utánpótlás nevelés számára is kiváló lehetőséget nyújt a mögöttem látható Bring Arena, ugyanis a versenysportolók mellett a gyerekek is fejleszthetik tudásukat különböző kressz és ügyességi pályákon. De természetesen fontos az is, hogy ne csak a versenyre készülők számára biztosítsa az állam a lehetőségeket, hanem a civil kerékpárosoknak, a munkába igyekvőknek egyaránt. Továbbra sem értjük, miért nem halad a több kerületen átívelő Rákospataki kerékpárút építése. Békés kikapcsolódásnak adhatna helyet a mindennapokban, egyes szakaszai ugyan már elkészültek, de Kőbányán évek óta nincs változás. A kerékpárral munkába járók mellett sem mehetek el szó nélkül. Az ő érdekeiket is szem előtt tartja a mi hazánk, amikor azt mondjuk, hogy a nagykörúton semmi keresni valója a kerékpársávoknak. Alternatívát nyújthatnának számukra a mellékutak, vagy a 6 méter széles járdán is kialakításra kerülhettek volna a sávok. Száz szónak is egy a vége. A mi hazánk közlekedési kabinetjének álláspontja szerint az egészséges életmódra, a mindennapi sportra szükséges ösztönöznünk az embereket, de a nagykörutat újból vissza kell adni az autósoknak.